Szeretettel köszöntöm a Kurca Televízió nézőit. Az idén 9. alkalommal rendeztük meg a nyári kézműves táborunkat, ahol délutánként kézműves foglalkozásokat tartunk, délután pedig közös játékkal töltjük az időt. Szövéssel, hímzéssel, makramézással ismerkednek a gyerekek, mint évek óta. Van gyöngyfőzés, üvegfestés lesz programon, gipszezés, agyagozni szoktunk, tehát a délelőttök foglalkozásokkal telnek. Délután pedig szabad foglalkozás van, sok-sok játékkal. Hál' Istennek sok segítőm van, kb. 12 ember vezeti a foglalkozásokat. A pincétől a padlásig szinte el a ház ilyenkor, 70-80 gyerek is van egy ilyen foglalkozáson. Fontos szempont az egymásra figyelés, a szeretet, a magyarságtudatunk erősítése, mert úgy él a nemzet, hogyha fenntartja a régi szokásait. Ezért hívunk idős szakembereket. Most sajnos kiesett Rozgonyi Pali bácsi, és kosárfonást ő végezte hosszú időn keresztül velünk, 9 év, 8 éve. Úgyhogy jó lenne, ezek a szakmák, ezek a mesterségek nem molnának, nem tűnnének el. Ezért utánpótlást szeretnénk nevelni.